Argos F Kft. Folyékony állattakarmány adalékok, elsősorban melasz alapú takarmányok, vitamin és ásványanyag tartalmú takarmánykiegészítők gyártásával és forgalmazásával foglalkozik, főleg kérődző állatokat tartó gazdaságok számára. 4 országban, hazánkon kívül Csehországban, Szlovákiában és Romániában vannak jelen. A melasz elismert energiaforrás és kondicionáló táplálék. A Melavit termékcsalád ízletes, étvágyjavító hatású. Etetési kísérletek sora bizonyítja jótékony hatását a takarmányfelvételre és a tejtermelés mennyiségére. Ez a termék főleg a száraz takarmányra van láracsolva, és főleg az az előnye, hogy energiát ad, étvágyat és olyan kondíciót, ami az állatnak jó, különösen a Holstein tején, ami erősen van fejve, igénybe véve a teste. Ez a termék megadja azt a plusz energiát, amivel rendesen tud működni. Erre a plusz energiaforrásra ez a legjobb, legértékarányosabb féle termék, amit el lehet képzelni. A melasz alapú folyékony takarmányok hatékonyan stimulálják a bendő működését, javítják az étvágyat, növelik a szárazanyag és takarmánybevitelt, valamint segítik az emésztést. Alaptermékünként el szeretném mondani a Melavit 60-as terméket, amelyből a többi fejlesztés is kiindul. Ez a termék egy 60-as szárazanyag tartalommal rendelkezik, 27% cukorral, 12% fehérjével. Ez a legnagyobb forgalmat bonyolítja nekünk Magyarországon, és a további termékeink is ebből indultak ki. A következő marhás termékünk, ez talán az egyik legfontosabb, és a második a sorban, amiből legtöbbet adunk el, ez a glicerines termék. Ez azt jelenti, hogy 30% glicerin tartalmaz a termék, és a többi részében ugye a melasz rész foglalja el. Valamint csináltunk egy nagyon új fejlesztés a múlt évben, ez pedig a karbamidot beletettük a melaszos termékekbe, oldott formában. Az idei évi fejlesztésünk, ez egy bendő starter, ami szintén folyékony. A piacon sok konkurens termék van por formájában, ilyen folyékony formában ez az egyetlen. Ezt az ellés után rögtön egyszeri itatással kell bejuttatni a marhába. A cég 2011-ben nyitott a lótartók felé speciális termékekkel. A lónak energiaszirupot forgalmazunk, elsősorban kis kiszerelésben, ez azt jelenti, hogy 5 liter, ez 6,5 kg körülbelül. Ez egy nagyon magas energiát biztosít, szénhidrátot, ugyanúgy, mint az egyéb melavitok, csak ezt a lovaknak gyártottuk, a lovaknak kevertük, a lovaknak hoztuk olyan formában, hogy kiadagoló, etethető legyen. A juhok felé is nyitottunk, a juhoknak is eladunk melavitos termékeket, a juhászoknak meg kell ismerni, nem ismerik, nem tudják, hogy van, ezt a piacon meg kell ismertetnünk, de már van forgalomban, már juhászok is veszik általában a Melavit 60-ast, vagy a fehérjés terméket, az MVU nevezetű termékünket. A Kft. A minőség folyamatos ellenőrzésével is erősíti a vásárlói bizalmat. Az Argos F Kft. Mindig is elkötelezett volt a vevői felé, törekedünk a megfelelő jó minőségű folyékony takarmánykiegészítők gyártására, az ehhez kapcsolódó szolgáltatások nyújtására. Kezdete óta a cég HCCP rendszert működtet, immár ez 3. éve pedig igazolt formában. És ezzel is mutatjuk azt, hogy mennyire elkötelezettek vagyunk a minőség felé. Az Argos F Kft. Részt vett a 19. Alföldi állattenyésztési és mezőgazda napokon, ahol a cég munkatársai külön díjakat adtak át a juh, szarvasmarha és lótenyésztők kiválasztott képviselőinek.